mérkőzést, egészen pontosabban Vertigót. Elég pocsékul kezdte a Complexity, de ahogy K1 is fogalmazott, minden jó, ha a vége jó alapon. Második félidőben aztán abszolút ledominálták a saját pályaválasztásukról a törököket, akik ugye egyetlen egy CT-kör tudtak abszolválni. A Complexity tényleg úthengerként ment rajtuk át, hiába voltak ugye 4-8-as hátrányban az első játékrészt követően. És most extra rossz omen a törökök számára az, hogy Complexity előny mellett Complexity pályaválasztásra érkezünk, ami nem lesz más, mint Dust 2. Öröm az örömben legalább, hogy a törökök választhattak oldalt, így legalább CT-ből kezdhetik meg az összecsapást itt. Ugye beszéltem arról, hogy Vertigo nagyon-nagyon sok mindent eldönthet, hát most abszolút nem tudom, mi történik, vagy hogy éppen mi fog történni, tehát ember legyen a talpán, aki most így beprediktálja azt, hogy mondjuk hogyan fog véget érni a Dust 2 például. Uff, hát mondjuk úgy, hogy el is hatalmas fejest kap. 6-os a HP, de hát még van másfél perc, szóval újra lehet szervezni a dolgokat. Érkezik egy be a B-támadás, molózzák hátsó tálcát, meg is van a kill, közben 2-1-be trédelnek, Floppy kiesik. A Santarez jön. JT pozíció jó lehet, de hát ellövi magát, az úgy meg kellemetlen. Főleg most, ha támadják több oldalról is. 2v3 Grim, rácsörézik a bombára egyelőre, megvan neki egy frag. Az a baj, hogy Elise-re nem nagyon hivatkozni tekintve, hogy nincs kápja, de Grim lő még egyet. Felix, megvan a frag, Elise-re egy darab testlövés, egy láblövés is elegendő lenne. De egyelőre úgy néz ki, hogy... Oké. Azért pillanatra megijedtem, hogy itt körbe lövik egymást a játékosok, de megvan az elsőkre az Eternal Fire-nek. Hát Grim majdnem leészelt egyébként. Ő végezte el gyakorlatilag a munka teljes egészét Complexity oldalon. Ott midről nem tudott se. Nem is tudom, ki volt ez talán. JT, aki megérkezett először midlurkön, neki már alapból hátba kellett volna lőni egy embert. És aztán végén pedig elé is jött, bár őt kevésbé tudom hibáztatni. Egyetlen egy golyó kellett ugye bele, 6 HP-val rendelkezett, ahogy már füstön keresztül a kör korai szakaszában lefejelték. Hát Grimtől NT, igazából ott próbálta menteni a mentetőt, többieknek kellett volna még egyet fregelnie, nem jött össze. Mindegy, nem hiszem, hogy ezzel most összevesznének a Complexityk, főleg map előnyből. Grim mondjuk ennyi pénzzel, ennyi kill bónuszból ráforszol egy nagykevó Galilt, még a többiek ekóznak mellette. Hát ilyen Juggernaut szerepet öltött magára Grim, hát nyilván mivel ugye 4 freget belőtt, így egyértelműen ő kapta ezt a szerepet. Santarez lehet talán az első kontakt. Mind az öten, nézd meg, szépen liba sorba. Mindenki fogja meg a másik kezét, mint az osztálykirándulásokon, de nem, mert Santarez azonnal lelövi Grimet, és még Floppy is elesik. Most már 2 fegyverrel megy neki a támadásnak, itt a Complexity Voxy időközben lemegy rámpára. Találkozik majd ő is ellenfelekkel, el is tudja egy kicsit megkóstolni, viszont Vicaria már jön a hátba. De ó, hisz, hogy el is lelövi őt! Voxy válaszol, közben érkezik a sordos különítmény, és végül úgy néz ki, hogy JT a bőség zavarában pedig már nem tud mit kezdeni. Ez pedig azt jelenti, hogy 2-0 az Eternal Fire-nek. Ahhoz képest, hogy amúgy csak egy ember forszolt, amúgy okés volt, mert volt bomba, volt 2 kill. Igazából a következő körül akár vásárolni is lehetne. Igen, az így abszolút megérte. Kicsit Grimnek meg kell húznia a nadrágszíjat így, hogy ugye nullára vette magát. 3000-et fog kapni, ugye 2004-es loose bonus plusz 600 a plantért. Nála talán Galil lesz, vagy ha több juti kell, akkor inkább megten. Igen, inkább utóbbi mellett teszi le a voksát, de a többiek ekóztak, volt bomba plant. Rajta kívül mindenkinek jó lesz a teljes utility plusz kala. Aztán Grim meggondolja magát, inkább mégiscsak a Galil mellett teszi le a voksát. De viszont nem nagyon maradt pénz utility-re. Egy smoke, de azt már rögtön el is dobta B, illetve A hosszúra, ahogy látom. Egyelőre Kelix nyit nagyon jól. 5-0-ban, bár itt nyilván mentek az anti-echo fregek is, és Voxik ezúttal nem hibázik az AWP-vel. Lehet, hogy ez a pálya lesz az ő ideje, hogy ragyogjon. El is megint kapja a combos damage-et. És így most egy ember hátrányból és egy fél HP-zással kell valahogyan túlélni. Érkezik is a CT füst, Santarez. Ez egy jó néd lehet mondjuk Elise-re, akkor akár el is koppanthatná a kobakját. De végül Santarezék nem próbálnak megállítani a füstön. Uff, Elise.
Major azonnal megvan neki, Kalix pedig letartja, most már indult, de érkezik rá a moló, ki kell pozíznia, így viszont lebukott nagy valószínűséggel az ő helyzete, de így is megvan egy frag floppy szép, itt 3v3. Ha az Erk kapja damage-et falon keresztül, de ez még mindig nem elég arra, hogy ember előnyt alakítson ki az Eternal Fire, és úgy néz ki, hogy ezt most el is engedi a török csapat. Tekintve, hogy azért Béle rakót visszafoglalni, úgyhogy 3v3 van, de onnan kevesen próbálják meg egyébként. Nagyon egy mellényre vall, hogy valaki megpróbálja. Hát főleg egy LVP-vel. Nem érdemes, értető, hogy itt inkább mentés mellett teszik le a voksokat, még hogyha HP fölényben is vannak, bár a voksik nem igazán láthatta, hogy ugye ott fakapunk keresztül tegelte Hauserket. Meg azért sem lenne szerencsés, mert nyilván potenciálisan odaadhatna most Hauser kezébe voksik ingyen egy AWP-t. T oldalról legtöbb pályán nehezebb kihasználni az AWP-t, mint sem CT-ből, de Dust 2-n aztán bőven lehet remekelni mind a kettő oldalon vele. Főleg, hogyha sikerül bejuttatni a mesterlövészt pitbe, ott B hosszún támadóból, ott majdnem az egy verhetetlen pozi. Elis is azzal a lendülettel érkezik meg, úgy néz ki Dust 2-re, mint amivel befejezte azt a vertigót. Még hogyha fregjei száma nem is vertigót tükrözi, legalábbis a vertigónak a második fél idejét. Kulcsfontosságú freget hozott most is, és egy kicsit késleltetett hosszú foglaláson a Complexity-től. Majdnem el tudják csípni Major-t, lekerül a török 32 HP-ra. Vicardia ott hagyja azt a kocsis pozit. Nem maradt nála smoke, és ha jön egy Molly, nem akart belehalni. El is megint csak beentrizik B-re. Megint egy kulcsfontosságú frag, csak vissza kell menekülni még gyorsan a bombával. Floppy elhulik pitben. Annyira lesz gyors az a rota. Össznépi átfordulás, átrotálás indul meg mind a kettő oldalról. Egyik csapat CT kezdőn keresztül, másik csapat T kezdőn keresztül, és most jön csak a utility áradat. Egy molót tanul, át fogják tolni ezt a füstöt egyébként, ami nem tökéletes. Jaj. El is egy fregre jó, ezt visszatrédelik, és a Molly miatt nem tudnak bejutni a támadók, a másodikat nem tolják át, és ott a frag sem jött össze JT-nek, egy picit oda pörkölődik a Molotovba, bár nem sebzett olyan sokat, Voxiktól pedig nagyon jó lehet ez az aggro, el is csípi vele Hauserket. Többet nem spotol, de nyilván sejtik innen a törökök, hogy Complexity játékosok. Több mint valószínű, hogy ott tartózkodnak még tunnel környékén, és nem is bontják meg ezt a B-védelmet így. Voxik pozi egyébként egy fregre még jó lehet szerintem, ha csak nem tart rá JT-ből. Hát meg kocsihoz, viszont ebből nagyon sokat érzik el Voxik, és másfél embert el is lő, de hát most Grim úgy néz ki, nem elég ahhoz, hogy ebből Complexity kört varázsoljon. Úgy néz ki, hogy kisebb kitekintésre, de az Eternal Fire folytatja a menetelést. Hát kár ezért a körért, pedig amúgy jól indult a téknek. El is két killel, na itt van az asztal csapkodás. Igen, Vertigon feltettem a kérdést, hogy mikor kezdi el ezért csapkodni az asztalt. De egészen pontosan Dust 2 negyedik köréig kellett várni. Azért amúgy amióta lenyírta a bajuszt, az ott egy ilyen 10 év fiatalodás. Gyors trade következik. Vicardia halott, csak mennyit tud magával vinni. Nem lehet kijönni élve. Nem kéne legalábbis, az nagy hiba lenne, ha azt hagyja a Complexity. Csak megjön a felmentősereg időközben. Még mindig Vicardiát üldözik, aki bent van a füstben, de végezetül a tűzbe ég bele. Major, hát ő is elég veszélyes pozin a füst túloldalán, ami elmúlik. JT lekapcsolja, viszont visszapíkel Voxik másodjára az AWP-vel. Mind a kettő lövés egy freget eredményez. JT az egyedüli túlélő. Voxik leugrott egyébként, szájt alá, ez ki lesz zárva ez a szög a füstnek köszönhetően, Voxik azt nem túrja meg. Ú, és JT nagyon jól olvassa, hogy mögé érkezik a második CT. Kalixnak viszont nem kell mennie, egy füst nem elég, hogy kizárd azt a CT-s pozit, na majd a másik, nem egy jó helyre. Még mindig van rajta egy gap, ez Voxik fregje kell, hogy legyen, nincs. Nem lehet más, de hibázik, Voxik, Jézusom, hát ez nem fér bele. JT összerakhatja az 1v2-t, nagyon jól olvas a hátba, tart, elbukja a párharcot Kelix-szel szemben. NT, adjuk meg, azért szép próbálkozás volt, hát Voxiknál nem lehet kifogás arra, hogy ezt a lövést elhibázza. Óriási szerencséje, hogy a csapattársa tudott korrigálni. Egyelőre nem áll jól a Complexity ezen a pályán.
De ugye ezt alapvetően előre is vetítettem, amikor meséltem Vertigon arról, hogy azért hiába a Dust 2 a Complexity választása, azért az Eternal Fire is egyébként jól teljesített itt az elmúlt időszakban. Ezért is mondtam azt, hogy azért itt a Vertigo sok mindenről dönthet, de könnyedén lehet, hogy elmegyünk majd harmadik pályára, bár ezt ilyenkor még nem szabad kijelenteni. Hiszen ugye láttunk már amúgy Vertigon is komoly fordítást. Na, meg volt a taktikai időkérések, jönnek az ökölpacsik még. Ezzel 4-1-re megy egyébként már az Eternal Fire. Vengélen táncolnak ugye most, hogy csak egy túlélő játékos maradt, Kalix, aki jó timinggal érkezett meg hátba. Nem lesz jó vásárlása most a Complexitynek. Ráadásul a mesterlövész csatát elbukja Halzerk. Nagyobb kaliber volt mondjuk Voxiknál. Scouttal tegel mondjuk a következő aspiráns. Xanteres kapja a teget, aztán a fejed Grimmtől, akik még egyet kioszt a Techline-nal. Major füstön keresztül tud trédelni, így ember egálban tartja a szitot az Eternal Fire, de úgyhogy alapvetően egy nagyon gyenge vásárlást eszközölt a Complexity. Ez nagyon-nagyon rossz az Eternal Fire-nek. Vikádia korrigál, de csak egyre jó Grimm visszatúr, és ott van még egy Grimmtől az AWP-vel. Leészelhet pisztolykörben, 4-ig jutott Kalix, elbukja a párhazat, és Grimmnek le kell észelnie, hogyha itt meg szeretnék nyerni ezt a kört. Egyelőre a Tech9-nal clear-eli a szögeket azzal. Megy be Scythe-ra, nem tudom, hogy mennyi golyó lehet az AWP, mert lehet, hogy be sincs töltve Grimm. Megy Tech9-nal az ellenfél arcába, és megnyeri az 1v1-et. Egy nagyon pocsék vásárlással, és egy Grimm ésszel megnyeri a hatodik kört. A Complexity ezzel pedig 2-4 az árkóznak. 11-5, csak szólok. És hát most nem egy eredmény, hanem Grimm fragje, KPRD-je pontosabban. Nagyon kemény kör volt, főleg, hogyha belegondolunk, hogy azért a fegyverek nem voltak a toppon kategóriájukat ítélve. Nem volt több golyó a VP-ben itt, nem akart rátölteni. Milyen jól tette egyébként Grimm. Jó, gyors agro érkezik alsóból. Az a néd az még jó is lehet. Hiába volt meg a tegelésre. Szegény el is egyébként lementem, hogy eddig 6 kör, abból a 6-ból 4 körből. Vagy 4 körben nagyjából így letegelték már az elején vagy a közepén. De ettől függetlenül az első frag az ott van. Ujjjjjjjj, oh. Toxic. Na ez gyors volt. Na, hát megint csak ő nyeri a VP csatát, Scouttal is, az pedig egy rontott füst. A fakapu tetején megakad. AP fölényben az Eternal Fire visszanyerhetnek nagyjából egy ugyanolyan force vásárlás, mint ahogy előbb azt a Complexity tette. Egy Tech9-okkal, Dezikkel nagyjából, meg egy Scouttal. Major, de a másik Scouttal tartja hosszú bejáratát. Erős itt az Eternal Fire setup egyébként, ott van mellette, hosszú bejárata mellett még Vicardia. Igaz, hogy csak egy Dezivel, de Scout és Dezi párosnál nincs nagyon jobb. A játékban viszont hát nem jönnek fregek, a scout tag összejön mondjuk Grimmre, de a Dezivel ott nem sikerült alkotni a csapatások. Voxik, Jézusom, mit művel? Hát nem is kellenek az embernek AWP. Scoutot adjatok csak, és azzal sokkal több freget szerez, de most át tudod crossolni floppy. Kulcsfontosságú, nem tudja viszont longra kitenni, hogyha jól látom, doboz mögé került le az a C4, szóval meg kell tartani ezt a rakót. Grimmnek nincs line of sight-ja a bombára, Floppynak kötelező megnyerni ezt a párharcot, és meg is nyeri. Hát Voxiknak sok szerencsét ez a scouttal, Floppy nem oszt neki lapot. Visszaveri a Complexity ezt a force vásárlást, 3-4-re zárkóznak. És most a törököknek mindenképp egy echo-t kell beiktatni, a könnyen egyenlíthet ezzel együtt a Complexity. Itt ugye láthattuk Voxikot, ahogyan az első nagyon komoly fejesét behúzta Halzerkre, aki szintén rácsapott a monitorra. Enes. Konkrétan, tehát ebbe a körbe a Voxik frag nagyon kellett, de hát sajnos ez se volt elég. A JT próbál léti aszkarézni. Egyelőre az információkat akar átadni, viszont egy játékos átugrott ugye, azonban azt nem érzékelik, hogy mind az öten itt vannak konkrétan középen. Nem is számítanak most talán, elindulhat a CT csapat. Itt van, nagyon közel vannak. Eli is, nem érzékelő, hogy nagyon sokan itt vannak. Kettő frag az azért becsúszik, Floppy begyújt a gyújtja a rakétákat.
Major érkezik egy egyfreggel, de 2v4 nagyon nagy mínusz, ha ezek pedig a duplájával kiegyenlít lényegében. Szóval ennyit konkrétan az 1-4-ről. Megint csak ez egy ilyen vízválasztó kör lehet. Jön egy Eternal Fire nagyvásárlás. Viszont jócskán sokban lehet tartani a CT ekonómiát. További kört per köröket nyer a Complexity. Akkor belevihetik egy ilyen Echo vagy Force spirálba az Eternal Fire-t. Nyilván az Eternal Fire nem így számol, és Wikadia pedig tesz róla, hogy ne így legyen. Voxik egyébként Glass Cannonba vette meg a VP-t. Ezen a pályán mondjuk abszolút érthető. Belefér. Ki lehet használni még kevótlanul is. Azt a távcsöves puska adta lehetőségeket. Mondjuk Wikadia szereztem meg ugye a nyitót. Jó volt ez a hosszú agró. Hárman ott maradnak egyébként török oldalról, nem is pontják meg azt a hosszú védelmet. Egészen ideáig. Most Wikadiát hagyják ott egyedül. Stunteres átadás Sightre, miközben Voxik tartja rövidet. Egy dupla setup egyébként rövidre. Nagyon erős lehet, ugye Voxiké lesz az első kontakt, és ahogy elsül az AWP, akkor fog majd Stunteres rakóról kipékelni. Hát nézzük, hogy meg tudja bontani ezt a védelmet így a Complexity. Kíváncsi, hogyan lesz kivitelezve ez a támadás. Voxik, letart egyedül, érkezik az a moló. Rossz. Hát igen, rossz. Ez viszont nagy előny lehet majd a tég számára. Uff, Stunteres. Kettős ember előny, most már hármas ember előnyben vannak a CT-k. Kettőben egyébe kéne valamit csinálni a Complexity-nek. Mert nagyon nehéz egyedül a Grim. Azért még itt lehet remény, hogy a Stunteres-t elcsípik, aki épp hogy nem ég abba a tűzbe, de most beleégett. 2v-ből 2v2 lesz Grimre, három nagy feladat, hogy bevédje csapattársát, nincsen kill azonban, Floppy is meghal, és ezzel pedig az ötödiket szerzi meg rövidesen az Eternal Fire. Ugye az első pályán nem igazán volt lehetőség arra, hogy 6-6-os félidei eredménnyel forduljunk, itt egyébként valamiért érzem a levegőben, hogy akár ez is megtörténhet. Milyen kulcsfontosságú kört nyer meg most az Eternal Fire. Lesz pénzük bőven, ki tudják vinni ezt az AWP-t, ugye amit még Voxik vett, és akkor most nem Glass Cannonban kell, vagy Glass Cannonnal kell operálni a török mesterlövésznek. Eternal Fire oldalon nem annyira fájdalmas most ez a körvereség, hiszen náluk volt bőven elég pénz venni. Plusz a bombát is élesítették, szóval ez a 600-as bónusz is ütötte a markukat, bár... Hagy némi kívánivalót maga után ez a vásárlás. Grimnél minimális utility, ő vette meg az AWP-t, JT-nek csak egy Galileo-t. Szóval most ez egy duplát vagy semmit lehet az Eternal Fire-nek is, sőt gyakorlatilag mind a kettő oldalnak. A CT oldalon is ketten élték csak túl, ezt a védőszettet sokkal drágább újra vásárolni. Hát az Eternal Fire könnyen garantálhatná a félidei győzelmet, hogyha elviszik ezt a kört, a Complexity pedig hát a duplával egyelőre a döntetlent tudná garantálni magának. Egyelőre elég patthelyzet alakul ki, alsót tartják Elizsék, Xbox alatt ott van JT, és fel fognak kontaktolni rövidre, úgy néz ki, ahol Stunteresék várják őket, de Elizs még előtte bekupogtat, fakapú, megtalálja Majort. Stunteres flankjereit rövidről nem számítanak, szemfüles pick, ezzel egyenlíti a török az ember arányukat. Ajaj, Elizs érkezik, nem tud már elmenekülni. 3v3, jel, Halzer kapja a damage-et, ez viszont problémás lehet a későbbiekben. Na ez lesz az a réték, amit mindenképpen megpróbál szerintem az Eternal Fire. Tekintve, hogy azért közel is vannak a lerakóhoz, nincsen minden lefüstölve. Már az, hogy egy helyről jönnek, az lehet, hogy annyira sokat nem fog segíteni, megvárják, amíg elmúlnak a smoke-ok. Hogyha itt Floppy nem fregel, akkor konkrétan meg van nyitva az út. Ugyan a moli. Az a moló viszont nagyon nagy mínusz. Sebzést nem volt, Halzerk azonban szépít. Érkezik közül még egy kill Grimtől. Voxik pedig egyedül nem marad életbe sokáig. Egyenlít a Complexity. Ú, de szép volt ez az afterplant setup Grimtől és Halzerktől. Halzerki az első kontakt. És utána végig ráfigyeltek, átfordult ő ablakra, és Grim lekontaktolta az utolsó kettőt, mert nyilván itt totemre pékeltek már Stunteresék.
Ez gyönyörű megoldás volt, mind mechanikailag Grimm elképesztően kemény 16-6-ban, mind így mikroszinten, ahogy összebeszéltek, összemenedzselték ezt a 2v3-at, ugye Házerkel együtt. Na és akkor, hát mondanám, hogy tempóváltás, bár nagyon lendületesen érkeztek a komplexitisek, aztán benyomták a shift gombot még itt tunnel bejáratánál. Pisztolyok az Eternal Fire-nél, ez egy simaliba kell legyen a Complexity-nek. El is koppan mondjuk, egy Desi-ből, hogyha jól láttam, ami elég kemény. Falon keresztül kaphatta még a lövést. Minden esetre egy kis darab ide, JT-t legalább Xanthares lelövi. Így következő körre, a félidej utolsóra Xanthares tud menteni egy kalát minden bizonnyal. Nagyon kíváncsi vagyok a második félidőre egyébként majd. De nyilván nézzük itt a rövid távú dolgokat, kíváncsi vagyok, az Eternal Fire elhúzza az első félidő utolsó körét majd. Már egyelőre nagyon úgy néz ki, hogy mit, hogyha egyébként a Complexity így a nyert körök előzményeit látva egy kicsit azért tehát így felülkerekedett volna az Eternal Fire-ön. Mert hiába van egyébként 6-5, ettől függetlenül az elmúlt nem tudom 5 körből konkrétan, sőt egyébként 6 körből 5-öt elhozott a Complexity. Tehát hogy lényegében azért annyira nem kiegyenlített a szituáció, mert most a T csapat van egy kicsit píkerre. Na, pont erről a szituról kaptuk meg az ismétlést, amit kiemeltem, hogy nagyon szép volt Házerkéktől, de nem is nagyon kommunikálták, ez úgy néz ki, hogy infózás nélkül értették egymást, hogy mit fognak csinálni és hogyan kell píkelni. Nyilván, hogyha régóta játszik az ember együtt valakikkel, akkor ebben a szitukban sokszor érted, hogy mit csinál a másik, úgyhogy nem is beszéltek. Ez tipikusan annak volt a példája. Na, de félidő utolsó körét nyitja Voxik. Ki szeretné itt egyenlíteni 6-6-ra. Complexity-nek pedig egyelőre nincs erre válasza. Teljes értékű vásárlást nagyjából mind a kettő oldalon, bár furcsálom, hogy Majoren nincs Kevu, ez nem tudom, hogy mennyire lehetett szándékos. Azért M4-jel jócskán meg tud viccelni, az az aim punch. Gránát jó viszont Vikeldiától, fél HP-za nagyjából Grimmett, JT-nek meg a negyedét viszi el. Na, kontakt, nagyon jó a sebzés Vikeldiától, de egyik feget sem tudja begyűjteni, illetve Elis is bent rizett shorton mindeközben. Szóval ember előnyt kovácsol magának a Complexity, de nincs lefutva még ez az utolsó kör, főleg így Major egy dupla, Voxik lekapcsolja JT-t, Grimm az egyedüli túlélő. Hát, láttunk tőle hősi megmozdulásokat 16 freggel, de ez egy hosszatatlan szitu, így, hogy le van tartva az AWP-vel. Kihozza 6-6-ra, tehát az első fél időt az Eternal Fire. Azért a kötelezőt úgy gondolom, hogy hozták, aztán, hogy mennyire lesznek majd pörgősek, meg hatékonyak támadó oldalon, azt meglátjuk a második fél időben. Ne menjünk meg túlságosan messzire.
Ahogyan egyébként megéreztem, 6-6-tal fordultunk itt a Complexity Control Eternal Fire mérkőzésen. A második pályán vagyunk, Dust 2-n az első pálya, csak egy kis FYI alapon. Vertigo volt, 13-9-re a Complexity, nagyon szép comeback után megnyerte. A második fél időben 9 betámadott köre volt, még egyébként az Eternal Fire-nek egy darab CT nyert köre volt. De hát most itt vagyunk, az a pálya a multé, Dust 2-n kell valahogyan helytállnia mind a CT-nek, mind pedig a T csapatnak, és azonnal érkezik is a hosszú támadás. Mind az öt támadó már áttört fakapun. Hát itt nagy távon azért az OSP-nek meg lesz az előnye, főleg hogyha Grimm forgatja a kezében, csak nincs nagyon csapattársa közelében. Most zárát Házerk rövidről, na meg így, hogy le lett spotolva, nagyjából 3-4 támadó jön a rota CT-n keresztül. Egy kis füst, több területe legyen Grimméknek. Az új doboznak köszönhetően fel lehet ugrani rövidre. Floppy, Házer, Kalix, így jönnek a fregek. Grimmet aztán vissza tudják lőni, kipucolták ezzel az árakót, 3v3-ban pedig Vikádia leteszi a bombát. Nagyon sok ilyen 3v3-as szituációt láttunk az első fél időben. Kíváncsi vagyok, hogy most olyan mi lesz a végeredménye, ha ezek azonnal foglalnának vissza. Egyelőre egyébként mínuszosabb, de most úgy néz ki, hogy feléjük fordul a szitu. Bár most Voxy kosztott egyébként egy elis féle kört. Elindulok is volt egy 1v3, de nem mer Floppy végül megoldja. Fel lesz szedve a bomba, ez pedig azt jelenti, hogy a hetedik körét szerzve a Complexity. Azért is mondtam, hogy hozott egy elist, mert elisnek is volt egy 1v3-a pont egy vertigós második félei pisztolykörben. De sajnos ez most nem jött be. Kemény fregek voltak ott JT-től. Sorban lelőtte a rakós, illetve a rámpás játékost is. Végén pedig elég veszélyesnek tűnt az 3v1 és a Complexity oldaláról, mert mindegyikük nagyon lovos volt, de aztán Floppy ki tudta fejelni Voxikot. NT mondjuk hagyjuk meg, Voxiknak azért jelentősen jobban megy itt, mint sem Vertigón. Ott ki lehet mondani szerintem, hogy pocsék teljesítményt nyújtott. Na, most egy VP csata, vagy a VP-sek közötti csata a scoutokkal, amit Házerk nyer. Sokszor volt már ilyen egyébként, mármint hogy itt scoutokkal lövöldözgetnek egymásra. Voxik is sokat fregelt vele, de ezúttal ezt a csatát most elbukta. Apropó, egyébként visszaforszolt az Eternal Fire, hogyha már ott volt ez a scout, meg ugye tettek bombát a pisztolykörbe, az Antares pedig teljesen vakon fregel. Aj, Elis! Jó, de veszélyes, amit csinál, egyet megszerez, de Kalix azonnal visszatrédeli, így megint csak egy 3v3 alakul ki. Csak úgy, ahogyan eddig nagyon sok alkalommal Complexity részről meg is van egyből a válasz Grimm, aki belőtte ellen. Hát ha az első félből Voxy, akkor most Házer kosztja a fejeseket a scouttal. Nagyon közkedvelt kis fegyó, még mindig. Kalix egyedül egy V3-ban, az AK-47-esével talán esélye lehet a kör lehozására, bocsánat. Meg is van neki Grimm, egy V3-ból egy V2-t varázsol. Azonban nagyon nehéz helyzetben van tekintve, hogy azért itt leselkednek rá a játékosok a CT csapatból, és Floppy végül az AUG-gal megoldja. Ezzel pedig megvan a 8. kör a Complexity számára, viszont szerintem az azért eléggé nagy mínusz, hogy 3-at is meghaltak tőlük, és egyébként a T-bomblát is tettek. Bár nyilván egy force kör volt, szóval ebből a szempontból tök mindegy. De újra kell majd vásárolni nagyon sok CT fegyvert. Puh! Másodjára is kemény volt, meg ez Házerktől. A VP-seknek azért Dust 2-n egy fokkal jobban megy, bár a pálya karakterisztikája miatt ez abszolút érthető. Ted bombát az Eternal Fire, én egyébként számítottam a forszásárlásra már csak amiatt is, hogy mivel alacsonyan tudják tartani a Complexity ekonomiáját, egy körgyőzelemből simán duplázhatnának. De most ez csak egy half-by, Vikadia így is nyit, na JT előtt line-up-olnak, 2-ig jut, aztán Floppy is megérkezik B-rakóról. Az Hunter ezt tudja lekapcsolni, és nagyon okosan nem áll bele a további kontaktokba Floppy. Inkább visszamegy B-rakóra, kifüstöli a bejáratot, átengedi tunnelt a támadóknak, és innentől kezdve pedig kamatoztathatja a Complexity az ember előnyét. Azért az a Desert Eagle-en még lehetne egy-két fejes csattint, ja, igazából csattintani. Grimm az, aki a legközelebb van a támadó kontakthoz. Ujjjjjj, meg is van a kill Kalix-ra. Voxik azonban érkezik szépen, de a kettő játékos közélő. Ezzel pedig úgy néz ki, hogy még egy kört
intézett magának a Complexity csapata. 9-6. 4 körre a győzelemtől. Hát az első nagy vásárlása jön viszont a törököknek. Borszoltak már egyszer, de ugye a Scout, Tech9, talán Galil volt. Most viszont a Kalasnyikovok végig, Kázer pedig a dobozon keresztül lövi meg Voxiknak a könyökét. Minusz 22 HP. Aztán egy füstrobbantás, nem lát meg vele senkit. Házerk szépen lassan Bumfordának fel középen. Zanteresék el, és viszont ki fog píkelni a rövidről. Ah, kiváló volt a Fesh Házerktől. Zanteres viszont nagyon szeretne trédelni, össze is jön neki. Szép megoldás volt ez így a töröktől. Megvan neki a rövid kontroll, 3-on pedig hosszú előtt sorakozott. Zanteres nagyon-nagyon agresszívan megy, de nem fizetődik ez ki neki. Első freget sem tudja elhúzni, és így a három csapattárs maradt hosszú bejáratánál. Grim lefüleli Kalixot, Vicadio ezt még trédeli, így próbálják tovább vinni ezt a hosszú foglalást. Egyelőre egyébként szépen is haladnak itt a hosszú foglalásba. A JT nagyon nehéz helyzetben van. Tudom, hogy teljesen ki van makulva, de ez egy ingyen kill volt számára, és floppy is előtte füstön keresztül ellenfelét. Ami azt jelenti, hogy hát ilyen nemes egyszerűséggel átgázolt az Eternal Fire-ön a Complexity. Jó, kettő játékos maradt érve, szóval azért nem volt annyira sima, de sokkal nagyobb támadásnak hittem ezt a hosszút. De egész szépen abszolválta a CT team. 10-6, és ha jól hallom az eléből, akkor időkér, és az Eternal Fire-nek a második timeoutja. De fontos kiemelni, hogy az új szabályok miatt, tehát új, lényegben már nem annyira új szabályok miatt, ugye három időkérés van a rendes játékidőben és egy-egy az overtime-ba. Hát, most így mondod, már lassan egy éves lesz a C2. Igen, azért igen, pont azért mondtam, hogy hát régi új, hát kinek új ugye. Aki még csak pár hónap játszik a játéka, annak lehet, hogy új. De no, de hogyha ezt a kört elbukja az Eternal Fire, akkor van baj. Akkor kell egy kicsit számolni, összéphúzni a Nadraxiot. El is viszont nézd meg, de agresszív, Jézusom! És házakék pedig mennek tovább, mennek fel szépen, és az alsó mindjárt rájuk jön konkrétan. Vikedernek ez így meg is van könnyedén. JT pozíja azért még jó lehetett volna, de nem akar ennyire vakmerőzni. Inkább visszavonul. Kádia egyetlen egy HP-n. Éppen csak, de túlélt. Jó a nyitány, így a török oldalról, főleg, hogy JT-t is kétharmad HP-zták. Azerket pedig kicsit harmad alá lőtték. Mondjuk nála számít talán legkevésbé, úgyhogy kezében az AWP. Mellette elég sok utility a zsebében. Ahogy elhosszú tartja, ugye ott fakaput. Mindenképp kell egy flash egyébként, amivel vissza zónázzak majd. De nincs flash, Razertnek ez egy sima frag kell legyen. Az is lesz, nem véti el a lehetőségét. Grimmel ellentétben, akit ő a sebzés, de elbukja a párharcát Voxikkal szemben, és érkezik Zanteres rövidről. Ő megint csak jó a sebzés, de nem tudja begyűjteni Zanteres azt a freget. Egalizál Házerk, ami az ember arányokat illeti. És mind a három játékos, mind a három támadó játékos hosszúról érkezik. Nagyon erős még mindig ez a védő setup, így bár ugye JT-nek is alig van HP, és Házerknek sincs sokkal több. 20 másodperc viszont az órám. Ketyeg. Becker, és Molóra érkezik. Vagy Brampára érkezik egy Molotov, még az lelassítja a támadást. Na, JT-nek kell mentenie, hiszen Házerket kinédelik. 10 másodperc, ha JT nyeri ezt a párharcot, akkor vége a körnek, nem lesz idő plantolni. A Major trade-el tök mindegy, nem lehet élesíteni már a C4-es. 11-6-ra növeli az előnyét ezzel a Complexity. Konkrétan ezzel a JT egyéni megmozdulással megásták az Eternal Fire sírját szerintem. Nem akarok semmit se elkiabálni persze, mert amikor kimondom ezeket, akkor általában az ellentetje történik meg. De ettől függetlenül nagyon szép játék volt az, hogy nem píkelt túl, mindig akkor nézett ki, egy picit az utolsó pillanatban is megvolt neki az, hogy azért mindjárt lejár az idő. Játszadozni kell az ellenfél, az időre kell menni, nem pedig a fregre. Tehát újabb kör, jaj de szép kis hosszú ték egyébként az Eternal Fire-től. Azért azonnal meghal, így viszont megvan az ember előnye.